Faludi György, óda a magyar nyelvhez. Hatott feles és ötös időmértékes jambus. Most, hogy szobámban ér az est setétje, Te jutsz eszembe Szent Gellért cselédje, S ajkad, melyről az esti fák alól, Először szólt az ének magyarul. Arcod tatár emléke már ködös, De titkunk itt e földön még közös, s a te dalod zsong minden idegenben, itt idegenben. Magyar nyelv, vándorutakon kísérőm, sértett gőgömben értőm és kísértőm, kínok közt gondjaimtól részegen, örökzöld földem és egész egem, bőröm, bérem, bírám, borom, míg bírom, és soraimmal sorsom túl a síron, kurjongó kedv, komisz közöny, konog gyász, mennyei podgyász. Magyar szó. Ajkamon, s gégém lazán, vont hangszerén, lázam, házam, hazám, almom, álmom, lovacskám, csengős szánom, és dal a számon, mit kérnek majd számon. Nincs vasvértem, páncélom, melvasom, de berzsenyivel zenga melkasom, s nem győz le ellenség rangomra törvén, sem hadi törvény. Jöhetsz rám méreggel, törrel, ékkel, de én itt állok az ikes igékkel. Árkon, bokron kergethetsz hét világnak, a hangutánzó szók utánam szállnak, mint sustorgó füzesbe font utak, fölött alkonykor krúgató ludak. S minden szavamban százszor látom orcád, bús Magyarország. Kihalt gyökök, tőzeggel súlyos rétek, ahol a fák, mint holt igék kiégtek. Ős szók, a szemhatárról századok ködéből még derengő nádasok, gyepüs vápákon elhult katonák, ti bíbicek, bölények, battonyák, miket vadáztak vén csíjehajókról, lápos aszókon. Magas hangok, szöcskék és tücskök rétje, mély hangok, alkony viola sötétje, káromlások, veszejtő vadona, mondatszerkesztés, pogány pagonya, kötőszók, sok-sok illanó fodor, s hangsúly, te vidám hangsúly, te komor, lelkünk dolmánya, szőtteses világszép, s búzavirágkék. Múlt téje, Történelmünk varjúszárnya, karók, keresztek és bitófák árnya, s melléknevek, gazdag virágbarázdák, busák, buják, burjánzók és garázdák, melyik vidám faeke nyomtatott. Sti mellé rendelt kurta mondatok, mint paprika, ha fűzére vereslőn, lóg az ereszről. Ragok, szegények szúrtos csecsemői, kapaszkodtok, s nem tudtok nagyra nőni és elbetűk serege, fekete mezőn zsellérek koldus menete, sti kongó, bongó helyhatározók, kukoricásban jó irányt hozók, ban, ben, bim, bam, toronyból messze hangzó, könnyű harangszó. Jelentő mód. Az asszály mindörökre ráült a szürke, megrepet rögökre. Magánhangzó illeszkedés, Kaján törvénykönyvé verbőci gyúrt talán? Mi vagy? Füllet ötötfél százada robotba tört paraszt alázata, vagy összhang, mely jövendő szebb utakra messze mutatna? És főnevek, ti szikárak és szépek, ti birtokos ragokkal úri népek, országvesztők, elmozdíthatatlanok, s ti elsikkat felőrölt alanyok. Megölt vagy messze bújdosó fiak, hajnócik, dózsák, meg rákóciak. Ó, jaj nekünk, mi történt ennyi lánggal és a hazánkkal? Parasztok nyelve, nem urak latinja, nem grófok rangja, de jobbágyok kínja. Magyar nyelv. Fergetekben álló fácska hajlonga szélcibáltan megalázva, s ki fog-e törzsöd lombbal hajtani? te vagy jelenünk és a hajdani arcunkat rejtő Veronika kendő. És a jövendő. Magyar nyelv. Sarjadsz és egy vagy velünk, és forró, mint forrongó szellemünk. Nem teljesült vágy, de égő ígéret. Közös jövő és felzengő ítélet. Nem hűs palackok tiszta óbora, nem billentyűre járó zongora. De erjedő must, könnyeinkben úszó, Tárogató szó.